Valami, ami nagyon emberi. Valami, ami az emberi lélekkötték legmagasabb rendű lélektánca. Valami, ami melegség, bizalom, törődés és jóság. Az emberi nagyság kitüremkedése. Hogyan? Az emberi lelkek megérintésével, dallal, tánccal, vigalmi pillanatokkal, szellem és lélekköttékkel, gyógyító tettekkel. A Kossuth Ádám emlékére a leukémiás, daganatos és zemplén fogyatékos gyermekeiért alapítvány munkatársai olyan mesevilágot teremtenek a beteg és fogyatékkal élő gyermekek számára, ami a felsőfok felsőfoka. Ez itt persze aféle fenkölt dallamívként könnyen elveszhetne az irodalmi idézetek és megszerkesztett dicséretek világában. Ám azok a gyerekek és azok a szülők, akik pontosan tudják a sokszor imába csukló szavak igazságát, akikkel már így úgy megtörtént a csoda, azok tudják, miként keveredik a mese és a valóság. Tudják, mit jelent olykor-olykor átlendülni Tündérország birodalmába, a kis tündérek birodalmába. Ők igenis felismerik a lehívott csodák jelentőségét, amit a kis tündér metaforai szimbólumként megtestesít az alapítvány arculatában. Nem könnyű vidámságot teremteni a bánatok tengerén. Nem könnyű oldottan, könnyedén bánni az emberi anyaggal, amikor kiordít a fájdalom a lélekből. Nem könnyű találékonynak lenni az olykor elhatalmasodó szomorúság felségvizein. Nem könnyű együtt élni a megtörtséggel, a szomorúsággal, a természet igazságtalan szeszélyeivel, de muszáj. Hatalmas lélek, hatalmas lelki erő szükséges a mondatok kimondásához, minden megcímzett mosolyhoz, minden halk rebbenethez, minden kacsintáshoz, biztatáshoz és buzdításhoz. Ehhez értenek az alapítvány tetrekész munkatársai, akik nem kevesebbet vállaltak, mint a csak azért is parancsát, a velük együtt parancsát, a nélkülük semmit parancsát. Embernek lenni a hírhedt embertelenség folyton kráterében. Embernek lenni egy cinikus világban, egy elromlott világban, egy egyéni meggazdagodásokkal és hatalmi átszállódásokkal bíbelődő világban. Szerényen, mégis az oltalmazás biztonságot parancsoló erejével. Halkszavúan, mégis hangosan és jól érthetően. Szakadt szívvel is, mindig mosolygósan. A tündértánctábor titokzatos Robinsonok játéktere. Mindegyik éjszakfok, titok, idegenség. Az esélyegyenlőség jegyében, az esélyegyenlőség érdekében évről évre megteremti itt az alapítvány a kreativitás megannyi lehetőségét, az élmény, a felfedezés, a játszma megismerés rengeteg örömét úgy, hogy az anyukák és apukák ölelő biztonságától csak egy karnyújtásnyira legyenek a gyerekek. Együtt tartja a családokat. Biztosítja az érzelmi kapaszkodás lehetőségét. Programkavalkád és programkínálat itt az élet. Talpra magyar itt az élet. Megismerni, megcsinálni, felvállalni, vágyakkal élni, akarattal élni, aztán újra megismerni, újra megpróbálni, újra megcsinálni. Tenni és tenni. A felemelkedés, a méltóság, a tudás, az emberi vállalás szigetelt a tábor, ahol a fogyatékkal élő ember is benne él a világban, ahol a beteg gyermek is benne él a világban, mert valakik azt akarják, hogy éljenek. Betegen is nagyot éljenek. Ha lehet, mindennapi boldogságfesztekkel fűszerezve a prózai szerteket. Betegen is repülhessenek, és a problémák árján túllendülve beleveszhessenek az élménykavalkád örömeibe, a csak azért is szellemében. A gyógyíthatóság, a gyógyítás, a gyógyulás érdekében. A nyári élménytábor külsőségeiben az élet valóságos szelete, valóságos díszlete, de minden élmény mögött ott a gyógyítás gondolati töltete és minden terápia célja. Itt minden a gyógyításról szól, a vállalásról. Nem direktben, hanem a mögöttes, ellenőrző tudás komolyságával és felelősségével. Hogyan lehet életörömöket plántálni a szívek mélyébe? A következő két podcast vallanak a titokról. Ha tábor, akkor tündér. Mivel a gyermeki lélek a mesék birodalmából táplálkozik,
az alapítvány vezetői első pillanattól fogva arra törekedtek, hogy az élmények mentén és lények köré szerveződjön minden gyógyító hatás, minden terápiás elgondolás, minden felrázó, mozgósító, ösztönző cselekvés sor. Nem véletlenül Kis Tündér a főszereplője az alapítvány arculatának. E tündérek önsorsúban önálló egyéniségek, önálló arcok, individuumok. Tekintsünk rájuk úgy, ahogy a természet megalkotta őket. Tiszteljük bennük az élni vágyás allegóriáját. Tiszteljük bennük az élet csodáját. Tiszteljük bennük a gyermeki lét minden tisztaságát. Tiszteljük bennük a gyógyulni vágyást. Tiszteljük bennük az emberi érettség azon fokát, amire sorsuk és életük eddig predesztinálta őket. Higgyük el, hogy Kis Tündérek.